Sziasztok! Nagyon sokan eledzenek abban a tévhitben, hogy egy elektromos berendezés annál többet fogyaszt, minél nagyobb. Ez ugye nem így van. Tehát ezt szeretném ma megmutatni nektek, hogy az otthon, a lakásunkban fellelhető elektromos elektronikai eszközök közül melyik körülbelül mennyit fogyaszt, és majd meg fogjátok látni, hogy egyáltalán nem a méret a lényeg. Kezdjük is azzal, ami talán a leginkább érdekel titeket, ugye maga a számítógép és a monitor fogyasztása. Na most itt a számítógéppel kapcsolatosan egy valamit nagyon fontos elmondani, sok mindent, de mai témánkkal kapcsolatosan egy valamit nézzétek csak. Ebbe a gépbe van ugyebár, ha be tudok látni oda, amint látjátok, egy 1200 wattos táp. Na most, a tévedés, amiben nagyon sokan leledzenek, az az, hogyha egy 1200 wattos táp van egy gépbe, akkor az 1200 wattot fogyaszt. Na, ez nem igaz. A gép mindig annyit fogyaszt, amennyit az aktuális teljesítmény leadásához szükséges fogyasztania, tehát amit éppen csinálsz vele, ahhoz megfelelő mennyiségű áramot kell fogyasztania, és nem állandóan 1200 wattot, hanem lehet, hogy éppen 150 wattot, 200 wattot, 300 wattot, 800 wattot, éppen mit csinálsz vele, játszol vele, vagy éppen miót csinálsz vele, ez attól függ. Ez a gép, amit itt látok, ez maximum 1200 wattos táppal rendelkezik, ami nem azt jelenti, hogy 1200 wattot lehet belőle felvenni, mert ugyebár a táp az mindig valamilyen meghatározott hatékonysággal rendelkezik, általában 80 pusztosak már ugyebár ezek a tápok, és ez azt jelenti, hogy a ráírt maximális teljesítménynek ez a táp mondjuk durva egy ilyen 90%-et akár le tudja adni, emlékeim szerint, de a lényeg az, hogy mindenképp 80% feletti teljesítményt tud leadni, ahhoz képest, mint ami rá van írva maximális teljesítmény felvételnek, úgyhogy ezt így kell értékelni. Nyilván ezt abszolút még játék közben sem veszi föl, hanem maximum mondjuk, hogyha benchmarkot futtatsz rajta, és mindent kihajtasz fullra, akkor esetleg fölveszi, de egyébként meg nem. Tehát ezt nem tudod úgysem überelni. És akkor itt van ez a monitor, ez egy 43 colos monitor, ez egy IAMA monitor, most ez teljesen lényegtelen, most csak általában véve tárgyaljuk azt, hogy általában mondjuk egy 43 colos monitor, vagy általában a monitorok mennyit fogyasztanak. Ugye azt észrevehettétek, hogy az ilyen nagyobb monitorok energia címkéjén már ugye az F alatt nem nagyon találsz, tehát nagyon ritka, egy Philips-et találtam nemrég, ez érdekes volt, és ugye az is nagyon fontos, hogy 60 Hz-es vagy 144 Hz-es, de ami még fontosabb az az, vagy ugye még magasabb Hz-es, de ugye ilyen nagy monitorokban ritka a magasabb hertzszám, ami viszont még fontosabb az az, hogy HDR módban használod a monitort, vagy nem HDR módban használod. Ma már ugye majdnem mindegyik ilyen monitor, ami kijön, ez a 43 colos, az már HDR módot tud. Én mondjuk nem tartom sokra, de ez most lábjegyzet. Tehát a lényeg az, hogy a HDR módban majdnem, hogy dupláját fogyasztja a monitorod. Ezt is sokan nem tudják. Tehát általában véve egy ilyen monitor, hát nagyon jó esetben mondjuk 50 watt alatt tud picivel maradni 1-2 wattal, de inkább 50-55 wattot fogyaszt. Ha sima normál módban használod, HDR módban viszont akár mondjuk 85-90-95 wattot is el tudja fogyasztani, attól is függ, hogy milyen HDR, stb. Nyilvánvalóan, tehát azért mondom, hogy erre nagyon kell ügyelni, vagy át kell gondolnod, amikor monitort vásárolsz, és mondjuk ilyen nagy monitort veszel, hogy van-e értelme számodra a HDR-nek, nekem nincs, tehát Isten igazából én ilyenkor azt nézem az energia címkén, hogy nem HDR módban mi az a fogyasztás, amit a monitor el tud érni, tehát igyekszem nyilván arra, hogy a legkevesebb legyen. A fogyasztása kisebb monitorokért meg hát nem érdemes nagyon tárgyalni, ez alatt van. Tehát nyilvánvalóan 20-30 wattokat fogyasztanak azok a kisebb monitorok. Itt egy 24 colos LG monitor, ennek a fogyasztását a címkéről talán le tudjuk olvasni. Itt vannak ezek a lámpák, ezek 60 wattosak, tehát 60 wattot ad le, szerintem a fogyasztása sem sokkal durvább ennél, bocsánat. Tehát ezek 60 wattot tudnak leadni ezek a LED panelek, és akkor itt van még ez a podcast station, podcast állomás, ez a ház milyen jól össze van rakva, hogy rákönyöklök és pattan egyet. Szóval a lényeg az, hogy ez a Mixcast podcast station, a Tascamnak, ez van még itt. Hát ennek a fogyasztását megmondom őszintén, így fejből nem is tudom megmondani nektek, de igazából ez nem egy számottevő
dolog, meg ez eléggé speciális, úgyhogy ezt most csak így megmutattam, hogy itt van. És ami ugyebár minden háztartásban megtalálható, az egy-egy videómagnó, aminek a fogyasztását most fél órában szeretném kitárgyalni, csak vicceltem. Hát és ami elengedhetetlen ma már egy PC-hez mindenképpen valamilyen hangfalnak a használata, ezek itt a Mackie-nek a CRX 5-ös hangfalai, ez amit itt láttok, ez a ráadásul a Bluetooth-os verzió, ez nyilván fogyasztásban a vezetékesnél, egy kicsit, a csak vezetékes verziónál egy kicsit többet fogyaszt, mert a Bluetooth azért fogyaszt. És ennek a fogyasztását itt a kábel alatti részről tudjuk leolvasni, tehát itt láthatjátok, hogy mennyit fogyaszt ez a Bluetooth-os verzió. Azért ezt mindenképpen el kell mondani ezekről a hangfalakról, hogy azért ez aktív hangfal, tehát nyilvánvalóan egy passzív hangfalnak, ami nem tartalmaz erősítőt, annak nincsen semmiféle saját fogyasztása, tehát nyilvánvalóan ennek azért van fogyasztás adata, mert hogy ez egy aktív hangfal, van benne erősítő. Ennél a hangfalnál elmondható az, vagy általában a hangfalaknál ugye elmondható az, hogy azért a méret valamilyen szinten számít annyiban, hogy általában ugye ez az 5-ös szám, ez azt jelenti, hogy ez egy 5 cm átmérőjű mély sugárzót tartalmaz. Van belőle 3 centis modell is, és régebben volt 8 centis modell is, és az egész új modell az 4 centis. Ezeknek eltér a teljesítménye is, mármint a bennük lévő erősítőknek, eltér a teljesítménye is, de Isten igazából ez nem feltétele annak. Tehát a mérettel ez annyiban kapcsolatos, hogy nyilván egy kis 3 centis mélynyomós kis hangfalat nem kell annyira meghajtani, de meg lehet. Tehát Isten igazából lehetne abba is nagyobb erősítő, illetve a 8 centisbe, tehát az ettől nagyobb hangfalba is ugyanúgy lehetne egy kisebb teljesítményű erősítő, csak általában ezeket nyilván azért próbálják optimálisan megoldani, optimalizálni, úgyhogy azért van ez így megoldva, de igazából azt lehet elmondani, hogy a gyártásnál ezek összekapcsolódnak a mérettel, de fizikailag, illetve elméletileg nem kellene feltétlenül. Tehát az aktív hangfalaknál is elmondható az egyébként, hogy egész kicsibe is kapsz, viszonylag kicsibe. Nekem volt Warfaderben például olyan PA hangfalam, tehát amit hangosításhoz használtam, volt olyan PA hangfalam, ami igen meglepő teljesítményre volt képes, akár tényleg vetekedve nagyobb méretű hangfalakkal. Tehát mégiscsak itt is el lehet azt mondani ezen a területen, hogy nem a méret a lényeg. Olajradiátor és hajszárítók. Ezek gyakorlatilag ugyanannyit fogyasztanak. Amint látható, a méretük jelentősen eltér, és mégis arról van szó, hogy ez az olajradiátor, ami az olajradiátorok között viszonylag kicsinek, inkább mondjuk középméretűnek mondható, ugyanannyit fogyaszt, mint egyébként a nagyobb olajradiátorok, vagy az egészen pici olajradiátor, van egy ilyen egész kicsi is, ám bátor azok általában inkább 1800 wattosak, ez az olajradiátor, és az ennél nagyobbak azok 2000 wattosak, maximális terhelésen, tehát amikor nagyon-nagyon fűtesz velük, tehát a dupla fokozatra állítva, és akkor itt van, ugyanez elmondható ezekről a hajszárítókról, aminek látható talán, hogy a méretük az igencsak különböző, mert ez egy utazási, vagy nem tudom, ilyen utazáshoz való kis kézi hajszárító, ez pedig már egy otthoni használatra szánt jóval nagyobb modell. Mind a kettő csúcs teljesítményen, tehát amikor a második fokozatra állítod, akkor 2000 wattot fogyaszt. Szóval teljesen mindegy, megint csak látható a méret, nem az számít, hanem az, hogy gyakorlatilag mennyi a fogyasztása az eszköznek, ehhez meg kell nézni nyilván a használati utasítását, vagy egyébként az általában a webáruházakban, vagy bármilyen áruházban vásárolsz, ezt a fogyasztást ezt kiírják. Tehát a maximális fogyasztás a lényeg, tehát ezek ugyanúgy mind, amit most látok, ezek 2000 wattot fogyasztanak maximum. Jó, hát és akkor itt van a hűtőszekrény, ami ugye már egy batárnagy méretű cucc, amint az látható. Ennek az a különlegessége, ha lehet így mondani, ennek a hűtőnek, amit itt látok, azon túlmenően, hogy batárnagy, hogy nincs benne fagyasztó. Na most egy fagyasztós hűtőszekrény is általában bármilyen hihetetlen, ez egy hatalmas nagy darab hűtőszekrény, ugyebár bár nem az amerikai típusú, ami 2-szer ekkora, vagy 3-szer ekkora, hanem azért ez még mindig egy ilyen európai méret, elfogadható teljesen európai keretek között. Egy ilyen hűtő általában a fagyasztó van benne, fogyaszt 150-180 watt között valahol. Amikor nincs benne fagyasztó, akkor összvisz ilyen 70 és 90 watt között, tehát durván a felét fogyasztja egy ilyen hűtő. Ezért is döntöttünk egyébként emellett. Szóval látjátok, milyen nagy darab hűtő, és gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy alig van fogyasztása, ami azért nagyon fontos, mert egy hűtő, mint tudjuk, az 24 órában fogyaszt. Tehát ez 24 órában működik,
és nagyon nem mindegy, hogy mennyit fogyaszt, mert ez a gatyádat meg tudja enni, és igencsak átgondolandó az, hogy van-e neked szükséged, egyrészt az, hogy mennyi működteted, tehát a hőfok, ez borzasztóan fontos, egyrészt, hogy tehát nem kell lefagyasztani semmit, nem kell túlhűteni itt a dolgokat, ugye télen-nyáron más-más kell beállítani, amikor fűtés van a lakásban, stb. Más-más hőmérsékletre kell állítani a hűtőt, ez az egyik dolog. A másik dolog pedig igencsak át kell gondolnod azt, hogy van-e neked szükséged fagyasztóra, vagy nincs. Mint ahogy nekünk például mi gyakorlatilag 3 naponta járunk a boltba vásárolni, nincs mit lefagyasztani, minek. Hazahozzuk a mirejtet, akkor veszünk mirejtet, amikor már meg is csináljuk, tehát azonnal elkészítjük, nincs miért tárolni a mirejtet. Tehát Isten igazából nekünk semmi szükségünk fagyasztóra, ezt felismertük, és ezért egy fantasztikusan jó fogyasztást tudunk a hűtőnkkel elérni. És akkor elérkeztünk a mikrohullámú sütőhöz. Ugye ezek a komolyabb modellek, ezek már nem csak mikrohullámú sütés-főzést tudnak, hanem ezek már tudnak grillezni, illetve ha megnézitek, itt van rajta olyan, hogy hőlékkeverés, tehát ez a modell például hőlékkeverést is tud. Általában nyilván itt már egy kicsit számít a méret, tehát általában itt már egy nagyobb sütőt veszel, akkor már igen előfordulhat az, hogy annak nagyobb lesz a fogyasztása, mert ugye itt nem mindegy az, hogy mekkora térben helyezed el a dolgokat benned, mert annál több étel fér bele, meg annál nagyobb mennyiségű étel fér egyszerre bele, és nyilván a nagyobb méretű mikrohullámú sütőket fel kell arra készíteni, hogy nagyméretű ételeket is tudjanak, akár egy egész grillcsirkét betehetsz, tehát gyakorlatilag azt tudják fogadni, és azt is ugyanúgy fel kell tudni melegíteni, mert azt is ugyanúgy meg kell tudni főzni. Úgyhogy Isten igazából itt valamelyes számít, azt kell mondjam a méret. Ez a mikrohullámú sütő, ez ugyebár egy kicsit magasabb kategória. Nagyjából azt kell mondjam, hogy ebben a kategóriában úgy alakulnak a fogyasztások, hogy a mikrohullámú üzemmódban fogyaszt a legkevesebbet, tehát itt durván 700 és így 1200 watt között fogyaszt. A grill üzemmódban ott már többet fogyaszt, ott már 1000-1500 watt között működik a fogyasztás, és a legtöbbet a hőlékkeverés fogyasztja, ott már 1200, 1500, 2500 wattig el tud menni, egy nagyobb bacska ilyen sütő, hát nem ilyen, hanem ettől azért nagyobb, az akár 2500 wattig el tud menni, tehát látható, hogy itt már azért számít a méret, tehát itt már nem mindegy, hogy mekkora sütőt veszel, mindenképpen érdemes átnézni, hogy az a sütő, amit venni szándékozol, annak mennyi éppenséggel a fogyasztása, mert ha nagyon sokat használod, és azért a mikrosütőt azt azért szoktuk használni, és elegendő lenne neked egy kisebb modell, akkor lehetséges, hogy feleslegesen vásárolsz egy ilyen nagyobb bacska modellt, amiben nagyobb méretű ételek is belemennek, és ehhez kapcsolódóan sokkal nagyobb a teljesítménye. És hát ugye itt látható az a sütő, amiről az imént beszéltem, tehát ez már durván egy ilyen 2000-2500 watt között képes fogyasztani. Mindig maximális fogyasztásokról beszélünk, tehát nyilvánvalóan, hogyha a hőfokot lejjebb csavarod, akkor nyilvánvalóan ez másképp alakul. És hát minden magyar háztartásban található egy mosógép általában véve. Na most ennek a fogyasztását azért meglehetősen nehéz meghatározni, tekintetbe véve, hogy ez nagyon sok funkciója van, tehát ugye centíz, stb. És akkor van még olyan gép, amiben szárító is van, és akkor a méretekben is van eltérés. Fontos, hogy ez egy 9 kg-os, tehát 9 kg-nyi ruhát egyszerre mosni képes gép, ami az egyik legnagyobb, tehát nyilván ugye az én méreteim miatt erre itt szükség van. Tehát igazából ez is nagyon meghatározza, hogy mennyit fogyaszt a gép, de elmondható az nagyjából, hogyha minden megy, motorszivattyú, vízmelegítés, tehát a fűtőszál minden megy, akkor durván egy ilyen 1800 és 2500 watt között fogyaszt. Ezeket ugye sok minden befolyásolja, mondom, nem csak ez, hogy hány kilós a gép, hanem az is, hogy ezek milyen intenzitáson mennek, tehát ugye hány fokon mosol, és az is, hogy a centrifugát milyen intenzitáson használod, tehát még az is befolyásolja, szóval még erre is érdemes odafigyelni, hogy épp elegendő legyen, és akkor már is kevesebbet fogyasztasz. Hát mivel valamit tenni is kell, így főzni is szoktunk ugyebár a lakásban. Ez, amit itt láthatok, ez egy indukciós főzőlap, és ennél vagyok, meg kell mondjam, a legkönnyebb helyzetbe. Megmutatom, hogy miért. Bekapcsoljuk, csak így nagyon nehéz kamerán keresztül, és nézzük a kijelzőt. Ugye ez jelző, hogy be van kapcsolva, és tadám!
Ez, amit itt láttok, ez a watt. Tehát tulajdonképpen az történik, hogy kérem szépen, tehát lehet állítani wattra, tehát fogyasztásra, és lehet állítani Celsius fokra, tehát hogy mennyire fűtsön föl a főzőlapot, és hogyha wattra állítjuk, akkor tulajdonképpen tudjuk mi magunk szabályozni, tehát egészen 200 wattig, tehát ez a legalja, 200 wattig, hát mondjuk ez már nem is melegít semmit, tudjuk szabályozni azt, hogy tulajdonképpen mennyit fogyasszunk, ugyanakkor mennyit főzünk, vagy mennyire erősen melegítsen. Ugye az a probléma, hogy ennél a modellnél, az eléggé komoly gond, itt ez egy Durace egyébként, ennél az elég komoly gond, hogyha mondjuk 1600-ra van állítva, ezt leveszem mondjuk 200-ra, a legaljára, átállítom a Celsius fokra, akkor automatikusan a legnagyobban kezdi. Tehát nem az van, hogy a wattot átváltja Celsiusra, hanem automatikusan a legnagyobban kezdi. Most kikapcsolom, mert van rajta egy kis étel maradék, azt nem szeretném újra felforralni. No, tehát a lényeg az, hogy ez így működik, és ez 1600 watt, ugyanakkor, ha megnézzük ezt, átteszem az edényt, mert különben ki fog kapcsolni errorra, hogyha nincs rajta edény. Ennél viszont az van, hogy először is bekapcsoljuk. Ez viszont, ha megnézitek, ez maximum 1300 wattos. Tehát elmondható az, hogy a kettő együtt durván 2900 watt környékén tud fogyasztani nagyjából. Hát ugye az, hogy ez most a leadott teljesítménynek számít, aztán ehhez képest jóval többet fogyaszt, az egy másik kérdés, de alapvetően nagyjából így nézzünk ki, jó? Tehát nagyjából ez körülbelül egy ilyen 3000 watt maximum, de egyébként azt hiszem, hogy a papír meghatározása szerint, amit én nem nagyon értek, megmondom őszintén, mert a felvett teljesítménynél többet elvileg nem adhat le. Hát lehet, hogy fűtő teljesítményre gondolnak, tehát azt el tudom képzelni, hogy itt fűtő teljesítményről van szó, itt, amikor itt a wattokat meghatározzuk, úgy, mint a klímáknál, tudjátok, ott is 2,5 kW-os klíma nem annyit fogyaszt, hanem maximum mondjuk egy 900 wattot, az a maximum körülbelül. Úgyhogy el tudom képzelni, hogy itt arról van szó, amikor itt a wattokat állítod, mert a papírján ennek körülbelül egy ilyen 2500 watt lehetett maximum, vagy 2200 watt. Úgyhogy, és ez ugye együtt tud menni ez a kettő, tehát ez a kettő ez megy együtt, tehát ugye ez akkor sehogy se lehet, tehát ez nagy eséllyel, ez itt fűtő teljesítmény, amit állítasz, és akkor mondom, körülbelül ilyen 2200 watt, emlékeim szerint, vagy 2300, vagy valahogy így volt, de mindenképp 2200 és 2500 között volt valahol a papírján a maximum teljesítmény felvétel, hiszen ezt szerint állítottam be, vagy ezt szerint vásároltam eleve, mert ha megnézitek, ugye itt ez egy sima 220 voltba dugható történet, tehát ez nem egy ilyen 3500 wattos, meg 3800 wattos 4 platnis, tudjátok, az ami 4-et lehet egyszerre főzni, 4 étel tud készülni, tehát igazából ugye, amit ugye be kell kötni a hálózatba, meg külön áram, meg mit tudom én, tehát ugye nyilván ez egy sima egyszerű 220 wattos történet, és ezek általában úgy megállnak ilyen 2500 wattnál ugye maximálisan. Úgyhogy ez nagyjából így alakul. No, hát remélem, hogy azért sikerült azt a tévhitet eloszlatnom, ami sokak fejében létezik, hogy a nagyobb méretű, tehát minél nagyobb méretű egy termék, vagy egy dolog, egy elektronikai cucc, az annál többet fogyaszt automatikusan. Ez egész egyszerűen láthatjuk, hogy nem igaz. Vannak olyan egészen kicsi méretű dolgok, egyébként például a kokáért hajszállítóban vannak még sokkal kisebb, egész kicsi utazó hajszállítók, amik akár 2000 wattot ugyanúgy tudnak fogyasztani, mint a nagyobb modellek, de ott is elmondható az egyébként, hogy ott is optimalizálják a teljesítményt, tehát vannak olyan hajszállítók, amik csak 1500 wattosak, vagy 1800 wattosak, tehát azért azt látni kell, hogy általában itt az optimalizálás az erősen bejátszik, főleg a mai világunkban már nagyon ügyelnek arra a gyártók, ugye, és már muszáj is nekik, mert meg van tőlük követelve, hogy azért a fogyasztásra nagyon-nagyon oda kell figyelni, tehát igyekeznek minél lejjebb nyomni egy terméknek a fogyasztását, és ugyanakkor a leadott teljesítmény meg valahogy szinten tartani, vagy legalábbis optimalizálni. Úgyhogy erre nagyon odafigyelnek. No, hát akkor ennyi lett volna ez a mai kis áttekintés. Feltétlenül írd meg kommentben azt, hogy nálatok ez hogyan alakult. Tehát minél több adatot írtok le, hogy nálatok milyen eszközök mennyit fogyasztanak,
annál átfogóbb képet tudunk kapni, hiszen ez csak egyetlen háztartás volt, amit most bemutattam, és nem is volt teljes, messze nem volt teljes a lista. Még kitérhettem volna a televíziókra is, de azoknak a fogyasztása is ugyanott van, ahol a monitoroké például a kokáért. Úgyhogy mindenképpen várom a kommenteket, és hogyha tetszett a videó, meg szeretnél ilyesmit látni még, akkor feltétlenül iratkozz föl, célozzuk meg az 1000 feliratkozót mindenképpen, és akkor ha még egy lájkot is dobsz, azt meg külön megköszönöm. Sziasztok!